Tedd alá! Az legalább ingyen van. Mit akarunk itt? Csináltam a mixet neked. Mit így a vodkát? Ott van. Ott van a sarok, Ott van balos sarok. Sarokban, Az ott ilyet kell. kész. Nagyon nagy muskasz, raglabor. Raglabor, micsoda, Lasszó, dobjál, Lasszó. Dobjál. Engedd el, nyugodtan, az nem baj. Hallod, engedd el. Műanyag. Műanyag, elengeded. Lasszó, dobjál már, Lasszó. Apa, a védjegyemet dob már el. Csak a csípőmozgás. És most! Húzzad vissza! Ez az, húzzad, nagyon jó. Sok hátul se! Halló, kiborítod a bujámat. Ezért Merre nincs ki a piára. Aha. Ne, a horgászos figurámat. Figyelj, a horgászos. Várja még! És most! Ott a hal! Bevágás, bazd meg! Bevágás, most! Kopás! Elátottam hamarabb! Gyere, bészti egyet. Csináld még egyszer, bazd meg, rendesen! Nem értik a nézők! Csináld rendesen a horgász halálát! Olyan miért meg a Facebookon címbarát küldött olyat, bazd meg, hogy én nagyzolni. Ez hülye. Ez küldött olyan, hogy igen, nagyon jó.